Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. A mi Urunk Jézus Krisztus kegyelme, az Atya Isten szeretete, és a Szentlélek egyesítő ereje legyen mindnyájatokkal. Kedves testvéreim, értetek, a hívő népért ajánlom föl a mai vasárnap szentmiséjét, hiszen július hónap első vasárnapja van, és minden hónapban az első vasárnapi szentmise, a népért felajánlandó szentmise, a pro populo szentmise. Mind a jelenlévőkért, mind a velünk együtt ünneplő, kedves televízió nézőkért felajánlom a szentmisét, hogy élő közösségben legyünk Krisztussal. Ne legyen más dicsekedni valónk, mint az ő szeretete, az ő keresztje, amelyben megfeszítették számunkra a világot, és minket a világ számára. Vizsgáljuk meg lelkiismeretünket, és bánjuk meg bűneinket, hogy méltóképpen ünnepelhessük az Úr szent titkait. Gyónom a mindenható Isten. Irgalmazzon nekünk a mindenható Isten, bocsássa meg bűneinket, és vezessen el az örök életre. Magasságban Istennek.
könyörögjünk. Istenünk, te szent fiad megaláztatása által fölemelted az elesett emberiséget. Adj nekünk szent örömet, akiket kiragadtál a bűn szolgaságából, és fogadj be egykor az örök boldogságba, ami Urunk Jézus Krisztus a te fiad által, aki veled él és uralkodik a szent lélekkel egységben, Isten mindörökkön örökké. Olvasmány Izajás próféta könyvéből. Örülj Jeruzsálem, s újongjatok ti is mind, akik szeretitek. Örüljetek és vígadjatok, akik gyászoltatok miatta. Táplálkozzatok tejével, lakjatok jól, vigaszt nyújtó keblén, és teljetek el gyönyörűséggel, csodálatos gazdagságából. Mert ezt mondja az Úr. Íme kiárasztom rá a békét, mint folyamot, és mint kiárat patakot a nemzetek dicsőségét. Tejjel táplálnak, karjukon hordoznak, és térdükön becéznek titeket. Amint az anya vigasztalja a gyermekét, úgy vigasztallak én is titeket. Jeruzsálemben leltek vigasztalást. Ennek láttán örülni fog szívetek, csontjaitok, mint a fű sarjadoznak, szolgáinak az Úr megmutatja segítő kezét. Ez az Isten igéje. Szent Lecke Szent Pál apostolnak a Galatákhoz írt leveléből. Testvéreim, nem akarok mással dicsekedni, mint a mi Urunk Jézus Krisztus keresztjével. Általa keresztre szegezték nekem a világot, és engem a világnak. Mert sem a körülmetéltség nem ér semmit, sem a körülmetéletlenség, hanem csak az új teremtmény. Béke és irgalom mindazoknak, akik ezt a szabályt követik, Isten igaz Izraelének. Ezután senki ne okozzon kellemetlenséget nekem, mert Jézus jegyeit viselem a testemen. A mi Urunk Jézus Krisztus kegyelme legyen lelketekkel, testvérek. Ámen. Ez az Isten igéje. Isten,
Az Úr legyen veletek! És a te lelkeddel! Evangélium Szent Lukács könyvéből. Az apostolok kiválasztása után Jézus kiválasztott más 72 tanítványt, és elküldte őket kettesével maga előtt minden városba és helységbe, ahová menni szándékozott. Így szólt hozzájuk: az aratnivaló sok, de a munkás kevés. Kérjétek hát az aratás urát, küldjön munkásokat aratásába. Menjetek, úgy küldelek titeket, mint bárányokat a farkasok közé. Ne vigyetek magatokkal se erszényt, se tarisznyát, se sarut. Az úton senkit se köszöntsetek. Ha betértek egy házba, először is ezt mondjátok: békessége háznak. Ha a békesség fia lakik ott, rászáll a ti békességtek, ha nem, visszaszáll rátok. Maradjatok ugyanabban a házban, és azt tegyétek, és igyátok, amiük van, mert méltó a munkás a maga bérére. Ne járjatok házról házra. Ha egy városba érkeztek, és szívesen látnak titeket, egyétek, amit elétek adnak. Gyógyítsátok meg ott a betegeket, és hirdessétek, elérkezett hozzátok az Isten országa. Ezek az evangélium igéi. Áldott téged, kedves testvéreim, itt Gazdag Réten és a televíziók képernyői előtt. Nincs másban dicsekedni valunk, mint a mi Urunk Jézus Krisztus keresztjében, hiszen ebben a keresztben, az ő megváltó áldozatában lett megfeszítve a világ számunkra, mi pedig a világ számára. Vagyis így tudunk átnézni, keresztül nézni ezen a világon, az ő megváltó keresztje által. Így tudunk az égiekre figyelni, az odafönt valókat keresni, és így tudjuk a vándor életmódot választani ebben a számunkra áttetsző világban. Jézus Krisztus személye az, amely meghatározza a mi hitünket. Gyakran előfordul, hogy a vallásról beszélgetnek emberek, hogy engem is megszólítanak, különböző személyek vallásról, egyházról fejtik ki véleményüket. Ez még itt a szomszédos gazdapiacon is előfordul, mondjuk vásárlás közben. És ilyenkor az ember elgondolkodik azon, hogy vajon mit gondolnak az emberek a hitről, a vallásról. És bizony az a tapasztalatom, hogy sokan a vallásban valami jelenséget látnak, általánosítják a vallás jelenségét oly módon, hogy szinte mindegy, hogy ki miben hisz, vagy milyen vallást követ, mert hiszen ez emberi igény vagy tulajdonság, és az egyházban pedig valamiféle szervezetet, intézményt látnak, amelynek van emberi arca, amelynek van emberi történelme. Sokszor ezek az emberi arcvonások kevésbé vonzóak, vagy az emberi megnyilatkozások is hosszú időn keresztül a történelemben sebeket hordoznak, vagy okoznak. Ugyanakkor
magunk számára nem tisztázzuk azt, hogy miben hiszünk, vagy mi a mi hitünknek, vallásunknak lényege. Szent Pál apostol segít ezt megfogalmazni, és a Galatákhoz írt leveléből ma éppen ezt a hitvallást sajátítottuk el. Nekünk nincs másban dicsekedni valónk, mint az Úr Jézus Krisztus keresztjében. Mert a mi hitünk Jézus Krisztusra, az élő Isten fiára, a mi messiásunkra vonatkozik és irányul, és ő az Úr. Mi azt a péteri hitet követünk, most Szent Péter és Pál apostol ünnepét követően különösen kiemeljük ezt, azt a hitet követjük, amely az Isten fiára és a messiásra irányul. Kinek tartanak engem az emberek? Ti kinek tartotok engem? Hangzik Jézus kérdése, és mi azt válaszoljuk, hogy te vagy a messiás, az élő Isten fia. Külön kérdés az, vagy következmény az, hogy ennek a hitnek van szervezettsége, van intézménye, de maga az egyház nem intézmény, és mi is hitünkben többek vagyunk, mint vallásos emberek. Mi Jézus Krisztussal személyes életközösségben akarunk élni. Ez a mi hitünknek és vallásosságunknak, egyháztagságunknak a lényege. Jézus Krisztust személyes közösségben követjük, hordozzuk avval a hittel, miszerint ő a mi megváltónk, ő az élő Isten fia. Ebben a hitben tudunk reménykedni, hogy a földi élet valójában vándorút, így tudjuk átélni annak a 70 tanítványnak küldetését, akikről beszámol a mai evangélium, akik valójában a világ minden népét jelképezik a korabeli felfogás szerint. A bibliai értelmezésben a világ mindenséget abban az időben vagy felfogásban 70 nép alkotta, és a hit szerint, az Istenbe vetett bizalom szerint mindegyik nép megkapta a törvénynek ajándékát és lehetőségét, amit az Isten felkínált, pontosabban az üdvösség lehetőségét, de a törvényben az életútját egyedül a választott nép fogadta el. De immár újra a világ minden irányába szól Krisztus követőinek küldetése, és mi úgy járjuk életünk útját, mint vándorok, hogy Jézust utitársunknak tekintjük, és az ő ránk bízott titkait, evangéliumát hirdetjük, mindig közösségi tudattal, ezért küldi Jézus kettesével a tanítványait, mert két ember egybehangzó tanúságtétele tudja a dolgokat igazolni a jog szerint, és az evangélium igazságát mi mindig közösségben valljuk meg. És ez a vándorút az égi Jeruzsálem felé irányul, ahogyan ez csodálatosan ábrázolja leendő örökimádó kápolnánknak falfestménye, szekkója, a maga áttetszőségében, a mennyei Jeruzsálem, ami végső célunk, hiszen a Szentváros, mind a mai napig, de kiváltképpen a bibliai időkben, a messiási ország jelképe. Így hallgattuk az első olvasmányt, a próféta vigasztaló szavait, aki a babiloni fogság után vigasztalta, bátorította a választott népet, építse újjá országát, és Jeruzsálem, a Szentváros öröme lesz nem csak a választott népnek, hanem minden népnek, mert ez a messiási országnak kifejezője és ábrázolása az örök élet boldogságának, amelyben Isten tölt be
mindent. A krisztusi küldetésben járó, vándorként élő ebben a világban csak átmeneti, otthonra lelő ember, aki Szent Pál szavaival élve csak sátorban lakik, és ez a földi sátor egyszer összeomlik, de majd az Úrtól kapunk lakóhelyet, örök otthont a mennyben, amit nem emberi kéz épített. Mi, akik ilyen vándorúton vagyunk, tudatossá tesszük magunkban, hogy a mennyei Jeruzsálem felé vándorlunk. És ez a vándorlás tehát, mindebből megértjük ezeknek a gondolatoknak összetartozásából, egybecsengéséből, összetettségéből. Megértjük, hogy mi nem csak valamiféle jámbor, hiszékeny, vallásoskodó emberek vagyunk, hanem határozott öntudattal valakit követünk élő közösségben, mégpedig az emberélet Isten fiát, ami megváltónkat. Mi így vállaljuk az ő nevében a küldetést, hogy már itt kibontakozhasson közöttünk ebben a földi életben a messiási ország. Amikor a keresztény ember jót cselekszik, amikor irgalmat gyakorol, most főleg az irgalmasság szentévében, amikor mi Jézus emberiességét gyakoroljuk, akkor nem csak bizonyos humánus magatartást, emberszerető magatartást gyakorolunk, hanem az emberszerető Istent, az emberélet Isten fiát követjük. Jelentse tehát számunkra ezt az életutat, és ennek megélését, megvallását, Szent Pál apostol hitvallása, amit tegyünk ma a közösségi szentmisénkben, a nép szentmiséjén, saját személyes hitvallásunká. Nem akarok másban dicsekedni, mint a megváltó Úr Jézus keresztjében, mely által keresztre lett a világ szegezve, ami számunkra, mi pedig a világ számára. Amen. Hiszek az egy Istenben, kiáltsunk testvéreim Urunkhoz, üdvözítő Istenünkhöz, hogy hallgassa meg könyörgő szavunkat. Irányítsd Urunk szent atyánkat, Ferenc pápát, a püspökök testületét és a papságot, hogy szolgálatukat szelídségben és önzetlen szeretetben gyakorolják. Add Urunk,
hogy a népek vezetői mindig és mindenütt a megbékélésre törekedjenek. Segítsd, Urunk, azokat, akik apostoli munkájukkal szolgálják embertestvéreik javát. Add meg, Urunk, a szülőknek a bölcsnevelés tudományát, a gyermekeknek pedig az engedelmes szeretetet szüleik iránt. Add meg, Urunk, hogy a betegek és az elhagyatottak el ne veszítsék a gondviselésbe vetett bizalmukat. És a bárányok szelídségét kívánod meg tanítványaittól. Önzésre hajló szívünkbe öntsd az alázat, áldozatkész szeretet kegyelmét, hogy ez készítse fel a világot szent fiad befogadására, aki veled él és uralkodik mindörökkön örökké. Versegyűjtést Szent Péter és Szent Pál apostolok ünnepét követően az úgynevezett Péter fillérek címen az apostoli szentszék javára fordítjuk, és átutaljuk a főegyházmegyei hivatalnak. Imádkozzatok, testvéreim, hogy áldozatunk kedves legyen a mindenható Atya Isten előtt. Istenünk, tisztítson meg minket ez a nevednek szentelt áldozat, hogy napról napra szentebb életet éljünk. Krisztus, ami Urunk által, az Úr legyen veletek. Emeljük föl szívünket. Adjunk hálát Urunknak, Istenünknek.
hálát adunk neked, szent és erős Istenünk, mert te irányítod a világ sorsát, és gondot viselsz minden emberre. Te egy közösségbe gyűjtesz össze minket, hogy szavadat mindnyájan halljuk, és kövessük fiadat élő hittel. Ő az út, aki elvezet hozzád, az igazság, aki szabaddá tesz minket, és ő az élet, aki örömre gyújtja szívünket. Nagy jóságodért hálát adunk, Atyánk, néked, a mi Urunk Jézus Krisztus által. Az angyalokkal mi is együtt éneklünk, és fölséged dicséretére zengjük. Magasztalunk téged, mennyei Atyánk, mert életünk útjain velünk vagy mindig, de kiváltképp most, midőn szent fiad Jézus, szeretetének asztalánál gyűjt egybe minket, magyarázza a szentírást és megtöri a kenyeret, mint egykor az Emmauszi tanítványoknak. Kérünk tehát mindenható Istenünk, küld el szent lelkedet kenyérre és borra, hogy Jézus Krisztus jelen legyen közöttünk, testével és vérével. Ő ugyanis a kínszenvedése előtti estén, vacsora közben kezébe vette a kenyeret, majd hálát adott, tanítványainak adta, és így szólt, vegyétek és egyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adatik. Majd ugyanígy kezébe vette a borral telt kelyhet, ismét hálát adott, odaadta tanítványainak, és így szólt, vegyétek és igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem kelyhe, az új és örök szövetségé. Ez a vér értetek és sokakért kiontatik a bűnök bocsánatára. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Íme hitünk szent titka, jóságos Atyánk, most ünnepi lélekkel megváltásunk emlékét üljük és hirdetjük, hogy szeretsz minket. Kényszenvedése és halála által szent fiad átment az új életbe, és feltámadásával eljutott a te dicsőségedbe. Nézz jóságosan erre az áldozatra, Jézusra, aki testét és vérét odaadja értünk, és ezzel az áldozattal megnyitja nekünk az utat hozzád, mennyei Atyánkhoz. Irgalmas Istenünk, ajándékozz nekünk szent fiad lelkét, a szeretet lelkét. Adj erőt mindnyájunknak, akik fiadnak testét és vérét magunkhoz vesszük, hogy hitben és szeretetben egyek legyünk egymással, egységben Ferenc pápánkkal és Péter püspökünkkel. Nyisd meg szemünket, hogy észrevegyük, ha valaki gondokkal küzd. Adj ajkunkra vigasztaló szavakat, ha elmagányosodott és reményvesztett emberekkel találkozunk. Adj bátorságot, hogy tettekkel segítsük szegény vagy elnyomott testvéreinket. Tedd egyházadat az igazság, a szabadság, az igazságosság és a béke otthonává,
hogy új reményt ébresszen minden emberben. Mennyei Atyánk, irgalmas testvéreinknek, akik Krisztus békéjében hunytak el, és légy irgalmas minden megholthoz, akinek hitét csak Te ismerted. Támaszd fel őket a végső napon. Ha pedig majd a mi utunk véget ér, végy fel minket is országodba, ahol az élet teljessége és az örök dicsőség vár reánk. Engedd, Urunk, hogy Isten anyjával, a boldogságos Szűz Máriával, Szent Józseffel, az ő jegyesével, az apostolokkal és a vértanúkkal, és minden szenteddel együtt, Urunk Jézus Krisztus által téged dicsőítsünk és áldjunk. Ő általa, ő vele és ő benne, a tiéd mindenható Atya Isten, a Szentlélekkel egységben, minden tisztelet és dicsőség mindörökkön örökké. Üdvözítünk parancsára és isteni tanítása szerint, így imádkozunk. Szabadíts meg, kérünk, Urunk, minden gonosztól, hagy kegyesen békét napjainkban, hogy irgalmadból mindenkor bűn és baj nélkül éljünk, míg reménykedve várjuk az örök boldogságot, és üdvözítőnknek, Jézus Krisztusnak dicsőséges eljöttét. Feltámadása után Jézus így köszöntötte tanítványait: békesség nektek! Ezért kérjük, Urunk Jézus Krisztus, Te legyőzted a bűnt és a halált, ne vétkeinket nézed, hanem egyházad hitét. Őrizd meg szándékod szerint békében, és add meg teljes egységét, aki élsz és uralkodol mindörökkön örökké. Amen. Úr, békéje legyen veletek mindenkor. Köszöntsétek egymást a béke jelével. Béke vele. Az Isten báránya, íme, aki elveszi a világ bűneit. Boldogok, akiket meghív asztalához Jézus, az Isten báránya. Uram, nem vagyok méltó, hogy hajlékon vagyok, hanem csak egy szóval mond, és meggyógyul az én lelkem.
Rá lehetőség, hogy valósággal megáldozz a Szent Misén, áldozzál legalább szívedben és lelkedben, égő vágyakozással egyesülve, az üdvözítő életedben testében. Szalízi Szent Ferenc. Jézusom, Istenem, hiszem, hogy irántam való szeretetből szenvedtél és meghaltál a keresztvár. Hiszem, hogy az oltári szentségben jelen vagy, mert te mondtad, aki örökké igazmondó vagy. Jézusom, Istenem, mindennél jobban szeretlek. Teljes szívemből és minden erőmből szeretlek, mert végtelenül jó és szeretetre méltó vagy. Irántad való szeretetből szánom és bánom, hogy megbántottalak. De többé nem vétkezem. Inkább meg akarok halni, mint vétkezni. Utánad vágyódik a lelkem. Jöjj Jézusom, jöjj szívembe, és maradj velem. Átkarollak, mintha valóban bennem volnál. Örök hála jóságodért. Amen. Könyörögjünk. Istenünk, határtalan szereteted ajándékaival eltelve, arra kérünk, hogy élni tudjunk üdvösség szerző javaiddal, és mindig buzgók legyünk dicséretedben.
Krisztus, a mi Urunk által. Kedves testvéreim, itt Gazdagréten és a televíziók mellett. Évente legalább 6 alkalommal van országos közösségi gyűjtésünk fontos célokra. Ilyen az úgynevezett Péter fillérek gyűjtése, amelyre a mai vasárnapon került sor. Szent Péter és Pál apostolok ünnepét követően az apostoli szentszék javára fordítjuk, ajánljuk föl a mai persely adományokat. A főapostolok egyúttal média alapítványunk pártfogói is, és nevüket is viseli az alapítványunk teljes neve. Ezért az ő közbenjárásukkal kérjük Isten áldását további média szolgálatunkra, televíziós szolgálatunkra. Kiváltképpen az egy évvel ezelőtt ilyenkor elindult Apostol TV-re, mely plébániánk szolgálatában működik interneten egyelőre. A hírlevél megjelöli az elérhetőség internetes címét is. Nagy örömmel jelentem be azt, hogy az elmúlt héten csütörtökön volt a templomi továbbépítésünkre kapott kormányzati támogatás elszámolásának határideje, június 30-a. A műszaki és pénzügyi felügyeletet ellátó cég jelentése szerint a pénzügyi elszámolás időben és rendben megtörtént, be lett nyújtva az elszámolás az illetékes hatóságnak, az elnyert összeg számlákkal igazoltan felhasználásra került, ismételten imádsággal mondom, Isten fizesse meg a nagylelki adományt, amelyből a templom kőépülete épülhetett, és ugyanakkor az összefogást is az imádságban és munkában, amelyvel az élő kövek épülete épülhet. Most nem olvasom föl, de a hírlevelünkben röviden kiemeltem néhány ismertető gondolatot az új orgonánk jellemzőiről. Ez az új hangszer a 18. századi ibériai barokk orgonák mintájára készül. Jellemzőiről a hírlevélben olvashatunk majd. Továbbra is hirdetjük plébániai zarándokútjainkat. Augusztus végén Krakkóba, október közepén San Giovanni Rotondóba, Szent Pió atyához, templom szentelési hálódó zarándokként, zarándoklatként, és a november közepén esedékes szentföldi zarándoklatot. Erről mind a honlapunkon lehet tájékozódni, illetve a Porta szolgálatnál lehet érdeklődni. Továbbra is nagy szeretettel kérjük, várjuk a Magyarok Szent Őrangyala mozaikhoz a további adományokat, hogy legyen valóban ez nemzeti összefogásnak gyümölcse, ez az egyedülálló ábrázolás népünknek égi közbenjárójáról, a magyarság Szent Őrangyaláról. A Jóisten adjon áldott vasárnapot minden kedves testvérünknek, akik itt jelen vannak, és a televízió nézőinek, a kedves nézőink családjainak, és a Jóisten vezesse azt a személyes hitéletet, amely élő közösséget jelent Krisztussal, akinek keresztje, a mi dicsekvésünk záloga, örök életünk reménye. Ennek megerősítéséhez kérjük most a Jóisten áldását mind a jelenlévőknek, mind a kedves tévénézőknek. Az Úr legyen veletek!
Isten békéje, mely meghalad minden értelmet, őrizze meg szíveteket és elméteket, Istenünknek és Szent Fiának, a mi Urunk Jézus Krisztusnak ismeretében és szeretetében. Amen. Krisztus, akinek keresztje dicsekvés számunkra, árassza rátok megváltásának bő kegyelmét, hogy szakítva a világ minden csábításával egyedül neki éljetek. Amen. A Szentlélek egyesítő ereje erősítse egyházközségünket, az élőkövek közösségének építését, hogy mindnyájan tanúságtevő hordozói legyünk Isten szent lelkének. Amen. És áldjon meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szent Lélek. Menjetek békével, szolgáljátok Istent és embertársaitokat. Szent Mihály arkangyal. Jézusom szent szíve, Szűz Mária kegyelmek anyja, Szent Pió atya, magyarok szent őrangyala, mindnyájan szent angyalok, Istennek minden szentjei,